Sziasztok! Ez az első videóm a csatornán, és egy nagyon fontos témáról beszélünk, cigaretta és a vépről. Mielőtt felvettem, megkérdeztem a ChatGPT-t is, hogy mit gondol erről a témáról. A válasza egyszerű volt. Mindkettő függőséget okozhat, és a fiatal korban különösen veszélyes. Mi az a cigaretta és a vép? Mi történik akkor, amikor elszívsz egy cigit? Ég a dohány, füst keletkezik, és a nikotin jut a szervezetbe, ami gyorsan rászoktat. A vép tényleg ártalmatlan? Mert nem ég, nem, csak gőzt lélegzel be, de sok vép is tartalmaz nikotint. Ugyanúgy függőséget okozhat. Ugyanúgy rászokhat-e valaki a vépre, mint a cigire? Igen, sok fiatal pont emiatt kezd el rendszeresen vépelni, mert finomabbnak tűnik, de a nikotin ugyanúgy ott van. Miért kezdik el a fiatalok? Miért próbálják ki ennyien? Kíváncsiság, haverok, stressz, vagy mert menőnek tűnik? Segít a stresszen? Rövid távon talán úgy tűnik, de valójában csak függőséget erősít. Nem oldja meg a problémát. Ha csak kíváncsiságból próbálod ki, megéri? Rövid távon talán érdekes, de könnyen rászokhatsz. És a következmények hosszú távon jöhetnek. Hogyan hat a tüdőre? Rövid távon nehezebb lesz futni, sportolni, hosszú távon komoly betegséget okozhat. Mi történik a fogakkal és a bőrrel? Zsárgolnak a fogak, romolhat a bőr állapota, a haj is gyengülhet. Miért nehéz nemet mondani? A nikotin függőséget okoz, a társasági nyomás is erős. Mennyi pénz mehet el rá? Havi több ezer forint, évi több 10 000 forint. Ez lehet játékra, gamer cuccra, félretenni valami célra. Miért tűnik menőnek a cigi vagy vép? Filmekben, TikTokon, YouTube-on gyakran úgy mutatják, hogy trendi, de ez nem jelenti azt, hogy egészséges vagy biztonságos. Egy szál nem tűnik soknak, egy slux sem. De minden függőség így kezdődik. Nem azért beszélek erről, hogy kioktassalak, csak azt szeretném, ha gondolkodnánk együtt. Te mit gondolsz? Írd le a kommentben.